Szultánatulla, amelyikkel beléptek Iram, a teljes igazságot, a kezdet volt az igen. És az igazság most az én kezemben van, mert Isten átadta. A világnak hallania kell a teljes igazságot, hallja füled most. Miért maradt itt a sátán minket kísérteni? Miért hagyta az Isten, hogy kísértsen minket? Amíg el nem jön az igazság napja. Feltetted magadnak ezt a kérdést, sokszor igaz. Nem lelted meg rá a választ, akkor hallgass, a választ az utolsó igazság asszonya tudja. Azon által fogod tudni, hogy igazat mondok. Atyám azt mondta, beszélj, de csak beszélj. Ők hallani fogják, és értelmezni, hogy ez én tőlem van is igaz. Te csak beszélj, mert a beszédednek hatalma lesz. Én beszélek, és te hallgass. Azért maradt itt a sátán velünk a földön, és hogy kísértsen minket, mint halálig, mert a sátánra hallgattunk, és elfogadtuk a rossz tudást. A rossz tudás fájáról elvettük azt a gyümölcsöt, amit ő adott, és mai napig, mint halálig magunkkal hordozzuk. Amikor a sátán lekerült a földre, azért került le a földre, mert ő volt a legerősebb, a legszebb, a leghatalmasabb angyal. Ő angyal volt. Istennek szolgált a földön, az égen, az előtt. Isten azért hagyta őtet a földre, leküldte, hogy beleszálljon Ádámba, Évába, uralhassa őket, de úgy, nem mit most ural minket, most is ural minket, de milyen szempontban, a rossz irányban, a rossz tudásban, hogy a jó tudásban irányítson minket, és uraljon minket. Mert ő okos, és az agyszerkezetet által ő tudjon létrehozni dolgokat, amire nekünk, az embereknek szükség lett volna a földre. De milyen dolgokra? Jó dolgokra. Ő a legrosszabbakat hozta, és a romlást hozta. És az Atya azt akarta, hogy felépítse Ádám és Éva által ezt a mi földünket. Jó tudásban és jó dolgokkal, ami nem bűn, ami Isten szemében tiszta és becsületes. Mihelyt mink gyilkossá váltunk, vámpír országot teremtettünk önmagunknak, és hagytunk, hogy uraljon minket a gonoszsága, a hazugsága által, így elvette tőlünk az igazságot, és a hazugságot adta nekünk. Ez az élet egy varázslat. Te is egy varázslat voltál anya méhében. Csak gondolj bele, hogyan éltél ott 9 hónapig? Milyen a szem? Milyen varázslat van a szemedben? És milyen van kint? Hisz minden a szemed előtt van. Azt mondja az Isten, de mégsem látod. Mert elsötítette a szemedet, hogy ne lássál. És milyen süket vagy? Hallod, amit beszélnek? Értelmezed? Vagy szerintem engedd meg még egyszer, kérlek, mert a gonosz nem engedi. Ezért megkérlek titeket, engedjétek meg még egyszer és még egyszer, hogy mindet halljatok. Ez az utolsó igazság. És miért hagyta, hogy legyen itt velünk? Még érdemeltünk, hisz neki szolgáltunk. Őre hallgattunk, nem mink, hanem a mi utódjaink, akik éltek azokban a napokban. Ők, és mink ezt a bűnt, mint halálig magunkkal hordozzuk. Eledelnek nézzük az állatokat, kínozzuk és megesszük őket. Nem még eszünk. Figyelj, ha belegondolsz, ez egy test. Van test és lélek.
és szellem. Jó szellem és rossz szellem. Melyik szellem eszi a húst? A rossz, aki megígérte az állatoknak, ha nem fogadtatok el engem, hogy uralhassalak titeket, mert először őket akarta uralni. Megeszlek titeket, mink általuk eszik húst. Pontosan? És mivel mi a rossz tudás elfogadtuk, és a hazugságot elfogadtuk a sátánt, hogy velünk éljen, mink fogadtuk el őtet, ezért maradt itt. És ki szolgál neki? Ki éli a szabadság életét, és a sötétséghez ragaszkodik, az neki szolgál. Ezért maradtunk itt, és így mink általunk felépítette magának azt a birodalmat, amelyiket akarta, mert irigy volt atyánkhoz. Atyánkra irigy volt, ő is Isten akart lenni, és ő most Isten lett a földön. De hogyan? Mink általunk. Hogyan? Azt is elmondja az utolsó igazság asszonya. Miként Jézus Krisztus keresztre feszítették, a gonosz emberek, az emberek ábrázata a kereszt maradt, és adnak, imádkoznak, és térgyepelnek sokan. Bocsánatot kérek a kivételnek. Szobrokhoz, Máriához térgyepelnek, és őtet kérik térgyepelve. Jézus festményét, ez egy filmsztár volt, aki megjátszotta a filmet, és többször könyörgött, hogy ne írjatok a kép alá, hogy amen, mert már ő bűntudata volt a férfinak. Mert ez csak egy filmsztár, ami bűn volt lejátszodni egy más emberrel. Jézus Krisztus meggyalázik, és Isten sértőek. Megsértették Isten szentségeit, és Isten bárányait. Ez által. És így a sátán felépített magának templomokat, és a templomok a démonnak a háza, ami tele van szobrokkal és bálványokkal, hisz a Biblia írja, hogy a bálvány imádókat nem szereti az Isten. Az nem Isten emberei a bálvány imádók, azok a vakok, akik a sötétségbe ragaszkodtak, és a sötétséghez mennek. Ezek a festmények, ezek a keresztek, ezek minden egy bálvány, és így felépítette magának a birodalmat, hogy hozzá imádkozzanak és térgyepeljenek. És kinevet minket? Ural minket, az emberséget. Van úgy, hogy uralja az állatot is, igen. De amelyik állat nagyon megvan, gyötörve az embertől, fájdalommal, éhséggel. Megszállja a démon, és megeszi a gyerekeket, és a felnőtteket, és a gazdáját. Az van uralva a démontól. Azért hallottad, hogy állat megette a gazdáját. Pontosan, uralni akarta így az egész világot. Állatjait. De az állatok nemet mondtak, mert ők hűségesek, mint halálig, míg hozzánk, és az atyákhoz. Így maradt itt a sátán minket kísérteni továbbra. Hallgass meg végig az igazságot. Mink engedtünk meg neki, hogy felépítse mink általunk a démon, a poklot, a rosszat, a börtönt, a szenvedést, a gyötrelmet és a halált az utolsó napig, óráig. Azt mondta az atya, 24 órát vagy boldog vele, és az atyával végtelen életig, végtelen szerelem. 24 órát fogadsz el, vagy végtelen szerelmet, és boldogságot és nyugalmat. Ettől a naptól gondolkozz el,